Sziasztok! Folytassuk az állat bemutatót egy újabb antiloppal, amelyik hasonlít a bongóra, mivel hogy rokonok. A mai állatunk egy másik csavart szarvú antilop, a nyala, amely az emlősök osztályának párosúlyú patások rendjébe, ezen belül pedig a tülkös szarvúak családjába és a tulókformák alcsaládjába tartozó faj. Amikor a hiéna kutyáknak építettem a kifutót, úgy terveztem el, hogy a másik oldalon egy préda állatra leselkedhessenek. Néhány nyalát már elhelyeztem ebben a kifutóban, de a sötétített üveg miatt az antilopok nem látják az őket leső vadkutyákat. Na de maradjunk az antilopunknál. Köznyelvi neve a nyala, szuahéli eredetű, a bantu nyelvekhez tartozó conga nyelvből ered. Az angolok ebből, vagy a zulu inyala névből vették át. Ugyanakkor a bantu eredetű venda nyelvben a zinyala nyala bakkot jelent. A szó első ismert használata 1899-ben volt. A nyala tudományos neve Tragelaphus angasii. Első leírója a 19. századi Ausztráliába emigrált George French Angus, angol felfedező, természettudós, festő és költő. Az Angassi nevet neki tulajdonítják, de ő azt mondta, hogy tulajdonképpen John Edward Gray ezt a fajt Angus apjáról, a dél-ausztráliai George Fife Angusról nevezte el. Mint oly sok állatnál, a nyala esetében is sokszor vitatták már a taxonómiai hovatartozását, és még most sincs egyetértés a tudósok között. Amúgy koponyavizsgálatok kimutatták, hogy a nyala és a hegyi nyala, bár közös névvel rendelkeznek, valójában csak távoli rokonok. 2005-ben Sandy Willows Monroe és munkatársai a KwaZulu-Natal Egyetemről mitokondriális DNS elemzést végeztek a 9 Tragelaphus fajon. Ezekben a mitokondriális DNS és a nukleáris DNS adatokat hasonlították össze. Az eredmények azt mutatták, hogy a Tragelaphini törzs monofiletikus, a törzsben a kisebb kudu az alap, ezt követi a nyala. A mitokondriális adatok alapján a tanulmányok becslése szerint a kisebb kudu körülbelül 13,7 millió évvel ezelőtt vált el a testvérkládjától. A nukleáris DNS adatok azonban azt mutatták, hogy a kisebb kudu és a nyala egy kládot alkotnak, amelyek együttesen 13,8 millió évvel ezelőtt váltak el a testvérkládtól. Említettem már, hogy a kladisztikában kládnak nevezik az élőlények olyan csoportját, melyek egyetlen közös ősből és annak valamennyi leszármazottjából állnak. A nyala a nyíltabb fás részekkel tarkított bozótosokat kedveli Malawi, Mozambik, Dél-Afrika, Sváziföld, Zambia és Zimbabwe területein. Betelepítették Botswanába és Namíbiába, majd újra betelepítették Sváziföldre is, ahol az 1950-es években kipusztult. A Dél-Afrikai Köztársaságban és Sváziföldön nagy példányszámú nyala él magánbirtokokon. Ezeken a magánbirtokokon 1999-ben a teljes populáció 10-15%-a élt. A Tragelaphus nem többi tagjához hasonlóan a közepes termető antilopok közé tartozik, és a két nem között jelentős szín- és méretbeli különbségek vannak. A tehenek kisebbek és nincs szarvuk, mint a bongo teheneknek, világos barnás homokszínűek, orruk és farkuk vége, valamint a gerincük mentén végigfutó háti csík fekete. Az oldalukon 10 vagy több közel függőleges fehér csík fut le, itt-ott néhány elszórt petty is látható. A bikák színe viszont sötét szürke és a lábszáruk narancsszínű. Sörényszerű hosszú szőrzetük van a nyakukon, a hasukon és a hátuk közepén. Náluk is megtalálhatók a fehér csíkok és pettyek, ráadásnak van egy fehér folt a szemeik között is. A bikák testsúlya átlagosan 98 és 125 kg között van. Marmagasságuk akár 120 cm is lehet, de az átlag mindenképp meghaladja az 1 métert. Hosszuk pedig közel 2 méter is lehet. A tehenek kisebbek, súlyuk 55 és 68 kg között van. Marmagasságuk 80 centitől 1 méterig terjed, testhosszuk pedig kb. 1,5 méter. Mint említettem, csak a bikáknak van szarva. Egy vagy másfélszer csavartak, és ezen tülkök hossza 60 és 83 cm közötti. A nyala lábán szőrös mirigyek találhatók, ezek segítségével amerre jár, mindenhol otthagyja az illatát.
Nyalákon végzett vérvételi kísérletek során kiderült, hogy az E-vitamin szintjük a stressz mennyiségétől függően változott. A nyalák nem territoriális társasállatok, kisebb, folyamatosan vándorló csordákban élnek. Egy-egy csorda lakóterülete 10 négyzetkilométer körül van. Napközben inkább a bozótban rejtőznek, főleg este és éjszaka aktívak. Folyamatosan figyelnek az őket fenyegető ragadozók miatt. Veszély esetén ugató hanggal jeleznek egymásnak, de ugyanúgy menekülnek, amikor az impalák, a páviánok és a kuduk riasztanak. Növényevőként a nyala étrendje lombokból, gyümölcsökből, virágokból és gallyakból áll. Az esős évszakban friss fűvel táplálkoznak. Főként olyan helyet választanak, ahol a közelben van vízforrás, de olyan területekhez is alkalmazkodtak, ahol csak szezonálisan elérhető a víz. Egy zuluföldi tanulmány kimutatta, hogy az esős évszakban éjjel, míg máskor főként kora reggel és késő délután táplálkoztak. A nyalák egész évben szaporodhatnak, de a csúcsidőszak tavasszal és ősszel van. A nyala tehenek ivarzási ideje 19 nap. Ilyenkor a bikák harcolnak egymással, amely harc néha akár komoly sérülésekkel is járhat, sőt, akár halálos is lehet. A bikáknak nem elég megnyerni a harcot, utána még 2 napig udvarolniuk kell a tehénnek. Csak ezután következhet a megtermékenyítés. A vemhesség 7 hónapig tart, ezután egyetlen 5 kilós borjú születik, védett helyen rejtve a bozótban. A borjú körülbelül 18 napig marad a rejtek helyén, ez idő alatt az anya rendszeres időközönként szoptatja. A borjú az anyával marad egész a kis testvér születéséig, kivéve a párzási időszakot, olyankor a bikák elűzik az anyjuk mellől. Az ivarérettséget a tehenek 1 éves korukra érik el, a bikák 1,5 éves korukra, de a bikák 5 éves koruk előtt nem szaporodnak. A tehenek anyjuk csordájával maradnak, míg a fiatal bikák legénycsordákba tömörülnek. A nyala populációkat fenyegető fő veszélyek az élőhelyek elvesztése, az orvadászat, a mezőgazdaság és a szarvasmarha legeltetés. A betegségek, mint a marhavész járványok ugyancsak hozzájárultak a populáció csökkenéséhez. Ettől függetlenül a faj helyzete stabil, ezért a Természetvédelmi Világszövetség a nem fenyegetett kategóriába sorolja, és nem szerepel a Washingtoni Egyezményben, a CITES-ban sem. Napjainkban a populáció több mint 80%-a a védett nemzeti parkokban és menedékhelyeken található, főként dél-afrikai védett területeken. 1999-ben a teljes populációt kb. 32 000 egyedre becsülték. A legújabb becslések szerint pedig Dél-Afrikában legalább 30 000 nyala van, ebből 25 000 Zuluföldön, a KwaZulu-Natal tartományban. Szváziföldön több mint 1000 egyed él védett területeken és tanyákon. Mozambikban nagyjából 3000, Zimbabvéban több mint 1000, Malawiban viszont 3000-ről nagyjából felére csökkent az állomány, míg Namíbiában található a legkisebb populáció, nagyjából 250 nyala. A bikákat az aggancsuk miatt Afrikában trófea állatként tartják számon. Magyarországon a fővárosi állat- és növénykertben láthatunk nyalát. Ha tetszett a videó, ne feledd el megnyomni a lájkot, hogy segíts előbbre kerülni a keresőben, hadd tudjanak mások is ezekről az antilopokról. Ha már feliratkoztál, köszönöm. Ha még nem, hát tedd meg, és kapcsold be az értesítéseket, hogy tudd, amikor új állatról jelenik meg videó. Bármi hozzáfűzni valód van, írd meg kommentben. Ja, és még valami. Csatlakozz a Discordhoz, hogy beszélgessünk. Köszönöm, hogy megnézted. Legyen szép napod!